Sziasztok újra, ez itt a Cashtag, a pénzcentrum videósorozata. Mielőtt belevágunk a mai adásba, itt láthatok egy kis rövid ízelítőt a múlt heti adásból, ahol az amerikai TikTok videók mintájára itt Budapesten próbáltunk kérdezni vadidegen embereket az utcán arról, hogy mennyi a bankszámla egyenlegük. Hogyha ezt a részt még nem láttátok, akkor pótoljátok. A mai részben viszont ismert emberek, népszerű és sok követővel rendelkező YouTube tartalomgyártók lesznek a vendégeink. Témánk pedig a vállalkozás indítás és annak minden szépsége és nehézsége lesz. Azonban mielőtt belevágunk, iratkozzatok fel a Pénzcentrum YouTube csatornára, ha még nem tettétek, illetve nyomjátok meg ezt a kis csengő gombot is, hogy mindig kapjatok értesítést az új részek megjelenéséről. Most pedig látogassunk el a mai rész első vendégéhez. Gazdasági, tudod, Pénzcentrum, hogy ilyeneket fogunk kérdezni, így van. Mi elkezdtük a felújítást ilyen február-március környékén, és akkor már azért tudva levő volt, hogy nyára fognak nyitni. Tehát egyszerűen gazdaságilag az ország nem tudta volna túlélni, hogyha nyára nem mondják azt éppen, hogy most már lehet, mert most már nincsenek fertőzöttek. Tehát tudtuk azt, hogy nyára már itt a helyzet valamelyest realizálódni fog, és mert az emberek be voltak zárva hosszú-hosszú időre, ezért tudtuk, hogy egyszerűen ki fognak törni, és keresni fogják az impulzusokat, a helyeket. Nos, ha valaki ide eljön az Unicorn Bistróba, hát itt az impulzust azt megtalálja minden szempontból, pláne, hogyha valaki mondjuk még a mesevilágért egy kicsit, vagy akár az unikornisokért rajong, úgyhogy azért nekünk ez nem egy ilyen véletlenszerű volt, hogy hát mit csináljunk Covid, nyitunk egy éttermet, pont ráérünk, hanem pontosan tudtuk azt, hogy az embereknek igénye lesz arra, hogy kipróbáljanak valami újat, és akkor így kitódulnak az utcára, akkor a mi social médiás eléréseinkkel, ahogy ők kitódulnak, be is tudjuk őket húzni, és meg tudjuk nekik mutatni, hogy figyelj, van egy ilyen is. A másik része az, hogy a YouTube-ból, vagyis hát a YouTube-os bevételemből épült-e, vagy készült-e, vagy finanszíroztuk az éttermet, ennek egy része igaz, de hát nyilván azért mellette voltak munkáim, volt félretett pénzem, és hát ciki nem ciki, de nagyon sok mindent pénzé is tettünk, tehát akkor azért a műszaki dolgoknak megnéztük, hogy mi az, amire feltétlenül szükségünk van, mi az, amire nem, és akkor amit tudtunk, pénzét tettünk, és így vágtunk bele, lenulláztuk magunkat teljesen a nyitásra. Rendszerint, amikor ötleteim vannak, akkor mindenki nagyon néz rám, hogy aha, oké, biztos jó lesz, sok sikert, és amikor gazdagabb barátaimnak elmondtam, hogy figyú, én arra gondoltam, hogy nyitok egy ilyet, és hogy nekem erre, tehát nem csak az lesz a lényeg, hogy babakék, meg rózsaszín, meg virág, meg unikornis, meg színes hamburger, meg szivárványtorta, meg tököm tudja mi, és mindenki, aha, hát nem fogod elhinni, pont most fektettem be, most sajnos ebben nem tudok, de én sok sikert kívánok neked. Mindenki nagyon sok sikert kívánt, úgyhogy befektető az nem volt. Hitelt nekem, Én nekem, amit így hozok magammal a gyerekkoromból, az egy olyan, hogy a szüleim azok folyamatosan hitelből éltek, mindig az volt, hogy megkapták a fizetéseket, és már nem volt meg, mert az előző havit kellett törleszteni, tehát tulajdonképpen, mint egy jó ilyen bankkártyás áhítelők úgy élték az életüket, és akkor megfogadtam, hogy én olyan dolgot veszek meg, amire van pénzem. Az ilyen rosszindulatú sajtóorgánumok, ők azt mondták, hogy de hát EU-s pénzből hoztam létre ezt az éttermet, és hogy hát így könnyű, és hogy mert az EU-s pénzből. Ebben az étteremben egy forint EU-s pénz tulajdonképpen nincsen, és azt is elmondom, hogy miért. Valóban egyébként egy GINOP támogatáson elindultunk. A miskolci tartózkodásom lakcímem miatt ugye én jogosult voltam a GINOP támogatásra abban a régióban. Mi ott elindítottuk ezt az egészet, és azt mondták, hogy persze, lehet, csináljuk, akármi, elvégzed, és akkor meg tudod nyitni. Majd a végén kiderült, hogy ez a GINOP támogatás csak akkor érvényes, hogyha te Miskolcon nyitod az éttermet. Na most Miskolcon nem tudtam volna elképzelni egy Unicorn Bistrót. Itt minden, ami van, az a saját pénzünkből van, és igazából kivétel nélkül mindent a saját kezünkkel csináltunk. Ezekkel nagyon sokat lehetett spórolni, de hogyha arra vagy kíváncsi, hogy mennyiből jött ki ez az egész, akkor 15 millió forint volt ezelőtt 2 évvel. Én azt gondolom, hogy nagyjából olyan 22-3 lett volna, hogyha itt minden szakember csinál, de nekünk ez nem volt opció.
Az Unicorn Bistrótól alig pár utcára egy másik népszerű youtuber vállalkozásába botlunk, nézzünk be ide is. Ki ez a csodálatos ember? Ki ez a gyönyörű szép ember? Ki ez a csodálatos ember? Ki ez az ember? Nagyon sok évvel ezelőtt, amikor teljesen más világban éltem én is, meg a környezetem is. Tehát, hogy egy erdő közepét béreltem, egy faputrinak neveztem, tényleg egy faputri volt, és onnan kezdtem, ott már streameltem, ugye. És a legjobb barátommal, az egyik legjobban, de sokkal kettő, az egyik közülük, már akkor beszéltünk, ez 2015, akkor beszéltük, hogy ha kettő dolgot csinálnék az életemben, akkor mi lenne az? És az egyik az egy energiaital volt, a másik pedig egy bár, vagy egy kocsma, egy szórakozó hely. És már ott elkezdtük számogatni, tudod, és ilyen a messzibe elmerengtünk, és ugye 20 millió, meg ilyenek, és akkor itt, honnan, vagy kéne ez, hogy jó legyen, vagy ki, mi, tudod, és akkor itt telt volt az idő. Ez nem igaz egyébként, hogy a felesleges pénz szóval lapátaljuk, sajnos nem tartunk ott, de tehát ugye ez egy álom megvalósulása volt. Tehát ez egy álom volt, de azt mondhatjuk egyébként, hogy az alapját, az anyagi alapját ennek a helynek, azt a YouTube-ból való bevételeit teremtették meg? Vagy ez így nem helytálló? Nem, ez semmiképpen nem helytálló. Figyelj, ez úgy néz ki, hogy itt többen vagyunk tulajdonosok ebben a bárban. Nyilván itt olyan emberekről lehet beszélni, akik a bizalmi kapcsolat az nagyon fontos, meg nem fogunk itt 5 forinttal összeverekedni, meg ilyenek. Benne van az egyik legjobb barátom, stb. Hát és összesen vagyunk 5-en. Az a mód, hogyha csinálsz egy vállalkozást, pont erről beszélgettem, most, ahogy jöttem föl, TikTokon ment közben a live, és az autóval beszélgettem, hogy egy vállalkozó vagy egy vállalkozás, ahogy működik, vagy ahogyan felépül, az kívülről tök jó hangzik. De belülről az ember, tehát egy vállalkozó, aki szeretne dolgokat elérni, pénzt keresni, vagy valami, 0-24-ben dolgozik, és olyan tételekkel fizet érte, amik sokkal drágábbak, mint a pénz. Mondjuk az idő? Az idő. Mondjuk a családodtól leszed el, mert vannak céljaid, és ott azért nagyon sok minden dolgozik egyszerre. Kívülről sokkal jobban néznek ki ezek a dolgok, mint valójában, viszont sokkal több munka van benne, de kívülről látszik. Voltak ilyen szegről, végről, ismerek egy ilyet, leültünk, beszéltünk vele, van egy kocsmája valahol, jól működő, 20 éve van benne, és akkor mik lehetnek a buktatók? Elmondta nagyjából, de hát tudod milyen ez, amikor, mit tudom én, egy gimnazista fiú meséli a 13 éves öcsének, hogy hogyan kell baszni konkrétan. Ez így, vannak ilyen képzeléseid, de ott szembesülsz a problémák. Ha itt összeget kell mondani, hát konkrétabbat nem akarok mondani, de itt már csak a jog. Egyáltalán, hogy bérelj valamit, annak a jogát meg kell venni egy több 10 millió forintért, vagy több millió forintért, ez a helyes kifejezés, mert nem akarok pontos összeget mondani. De itt, hogyha valamit akartok hallani, akkor ez 50 millió felett van. Jól emlékszem, akkor 14 évesen álltam be először a McDonald's pultjába. Én ott kezdtem a pályafutásomat, de a vendéglátás volt az első olyan nagyobb munkám, ahonnan normális pénzt is kerestem, ami rendszeres volt. És utána mentem is ebbe tovább, és én sok-sok ideig vendéglátóztam. Ezek olyan munkahelyek voltak egytől egyik, hogy annyi mindent hiányoltam a vezetőség részéről, a munkáltató részéről, és akkor megfogadtam, hogyha egyszer majd az Isten megsegít, és lesz egy olyan hely, amit én irányítok, amit én álmodok meg, akkor ezeket a gyerekbetegségeket próbáljuk kiszűrni. A beszállítókból nekünk, nem tudom, 5-ből 3 átvert minket. Tudták, új étterem, stb. Tehát én azt, hogy dolgoztam egy pultba, vagy felszolgáltam, én nem rendelkeztem üzletvezetői, vagy nem rendelkeztem cégvezetői és étterem tulajdonosi tapasztalattal. És ők ezt meg is neszelték. És például az első húsosunk, akit nagyon sok sztárocska hirdett, hogy hú, hát itt a legjobb a hús, büdös húst is küldött ki. A zöldséges, az nagyon kemény volt, a zöldséges is folyton átvert minket. A fagyissal volt hatalmas nagy balhénk. Amikor megcsináltuk erről az első videót, hogy Magyarországon a beszállítóknak nagy része egyébként tényleg egy tróger, akkor jelentkeztek olyan beszállítók, hogy mi itt vagyunk, Zsolti, nem vagyunk túl nagy cég, de nem vagyunk trógerek, próbálj ki minket. És kipróbáltam őket, és most már egyébként azok maradnak. Nagy lezárt évetek. Arról cikkezett a média egy időben, hogy Osváth Zsolt vállalkozása 100 millió forintos
nyereséget, vagy bevételt, nem is tudom, hogy 100 milliót keresett Márki-Zay Péter tanácsadója, így szólt a cikk. Ez bevétel, ugye? Ez a 100 persze, millió. Hát most az az újság, aki leírja, hogy én 100 milliót kerestem fél év alatt, egy lezárt fél üzleti évben, ott valószínűleg nem újságírók, hanem gépelő emberek dolgoznak, mert akinek csak egyszer jutott már, nem tudom, egy mérleg közelébe, már mint hogy számviteli mérleg közelébe, vagy csak egy vállalkozás közelébe, az tudja, hogy amit leadsz, az nem a hasznod, hanem az a bevételed. Igen, 100 millió forint volt a bevételünk, nagyon büszkék is vagyunk rá. Igen, ez fél év alatt egyébként? Ez fél év alatt volt, igen, nagyon, nagyon büszkék vagyunk rá. A legnehezebb, és a legnehezebb ebben az egész történetben az a megfelelő emberek megtalálása. Tudod? A csapat? Tehát, igen. Tehát, hogy az, hogy itt nagyon sok mindent történt, amit nem tudok elmesélni, vicces is, meg kicsit szomorú is, de úgy nagyon sok mindent történt, ami sírás, nevetés, ordibálás. Tehát, hogy itt minden volt, de tényleg az van, hogy a csapatot nagyon nehéz megtalálni, és megtartani, hogyha találsz egy jó embert, azt nagyon nehéz megtartani. Ja. Több vállalkozásom is van egyébként. Van klímás cég, van kriptojátékokkal foglalkozó játékfejlesztői cég, akkor van ez a bár, az energiaital, és mindegyikre azt tapasztalom, tudod, hogy még mindig nem tartunk ott, hogy bármilyen olyan jövedelmet tudjon biztosítani, amitől azt mondom, hogy wow. Inkább ezek próbálkozások, az ember tisztában van bele, hogy ezek a próbálkozások ezekbe is tudnak szarni. Ezek a vállalkozások így kopra eltartják magukat. Ja, ja. Hál' Istennek tényleg azt mondani, hogy hál' Isten, ennek is örülni kell, és ez tényleg így. Aha. Tehát, hogy már annak örülni kell, azok, ha valami nullás. Mindenki azt gondolja, ott kívülről, meg sok emberrel beszélgetek, hogy úristen, én nekem otthon a padláson állok a 100 millió, ez nem így van. Tehát, hogy mi nagyon sok ember dolgozik nekünk, vagy nekem, vagy nekünk, vagy a mindegyik, vagy az energiájtára, vagy a bálnám, vagy a streamen, mindenhol. Tehát, hogy egy cégnél sokkal nagyobb volumenű kiadások vannak, mint egy magánember, aki eljár dolgozni, de ez, hogy ott minden duplázódik. Turkáljunk a pénztárcámba. Köszönjük szépen, tudod, hogy ezért jöttünk. Igen. Hogy egy picit a kiadásokról is beszéljünk, hogy ezt hogy kell elképzelni. Az van, hogy most már nagyon-nagyon ugrál a tökömön a séf, hogy nem lehet egyszerűen az anyaghányadot úgy megalkotni, és egyszerűen nem lehet az úgy étlapot ezekkel az árakkal úgy megalkotni, hogy ez gazdaságos legyen hosszú távon, hogy muszáj emelnünk. Az van, hogy mi emeltünk korábban, viszont mondtam, hogy inkább akkor a profit egy részét beáldozom az infláció oltárán, mert látom a környezetünkben, hogy milyen árak vannak, egyszerűen nem lehet 6-7 ezer forintért adni egy hamburgert. Én még abba bízom, hogy ki tudjuk azt húzni, ameddig az infláció az úgy megáll, és helyreáll, és talán még egy kicsit így lejjebb is megy, akkor már így realizálódik a dolog, és akkor nem kell emelnünk, de egy minimálisat egyébként nem olyan rég kellett emelnünk, nem tudjuk, hogy meddig lehet ez bírni. A kiadások, azzal tudom szemléltetni, tavaly ilyenkor 7200 forintért vettünk a hízott libamájat, idén 21000 forintba kerül a hízott libamáj, a zöldség a másfélszerese, leginkább nagyon sok minden a duplája, ugye nekünk ránk nem vonatkoznak a hatósági árak, tehát hogy mi ugye az éttermekre meg a vállalkozásokra nem vonatkoznak a hatósági árak. Mondasz egy számot a havi kiadásra, tudod egyébként, hogy mennyi lehet? Persze. A 8 és 10 millió forint között. Egy ilyen tematikus bisztrónak milyen fejlődési lehetőségei vannak? Én nem vagyunk egy tömegtermék, de ezzel nincs is baj, viszont a fesztiválokon, ugye a legnagyobb fesztiválokon ott vagyunk, már most jelezte az igényét a Sziget Fesztivál. És amiről már ugye korábban beszéltem, van egy tervünk, ami szintén Európa első valamilyen lesz. Maradunk egyelőre az unikornis tematikánál, de vannak még egyébként tematikus ötletek üzleti tervé formálva. Itt Magyarországon nyílik, és nyáron fog nyílni. Szerintem nagyon, nagyon sokan meg fognak lepődni, és bízom benne, hogy nagyon sokan fogják imádni. Megint álmodtunk egy nagyot, és egy olyan csapattal hozott össze az élet, akik szintén szeretnek álmodozni, úgyhogy ebből nem sülhet ki rossz dolog. Én azt szeretném, hogy ezek a vállalkozások pénzt hozzák. Nem hiszem, hogy van még egy titkos fegyver, amit akkor dobsz le, hogyha nagyon baj van. Nem, van egy régi dédelgetett álmom, ez is egy vállalkozás.
de azért itt most én megmondom őszintén, hogy az elmúlt egy-két évben nagyon sokat tanultam a vállalkozói közegről, az emberekről, hogy nagyon értékesek a jó emberek, és nagyon nehéz őket megtalálni. Kem családomban ugye vannak gyerekeim, egy taligányi, az egy célom van, hogy mindent meg tudjak nekik adni az életükben, ne adj Isten az egész életükre, akkor nagyon meg tudnék nyugodni, hogyha olyan jövőt tudnék nekik biztosítani, ami azt sem akarom tudni, hogy teljesen kiszolgálni őket, mert tanulni kell az életben sok mindent, de talán ha egy célt megfogalmazni, akkor ez nem. Nincs új a nap alatt, tehát ugyanúgy, ahogy az elmúlt évtizedekben láthattuk esetleg egy ismertebb műsorvezető esetében, aki nagyobb pénzt keresett, hogy elkezdték beforgatni a megszerzett vagyonukat más vállalkozásba, az most megfigyelhető az ismertebb youtuberek tartalomgyártók esetében is. Viszont van egy nagyon nagy előnye ezeknek a tartalomgyártóknak, az pedig nem más, mint az, hogy a digitalizációs képességeik jóval erősebbek, mint a versenytársaiknak. Azt látjuk Magyarországon, hogy nagyon sokan kifejezetten gyengék a digitalizáció kérdéseiben, ami manapság már fontos egy jól működő vállalkozás üzemeltetéséhez. Azt látjuk, hogy a vállalkozási kedv az egyre erőteljesebb trendet mutat a fiatalok körében, ugyanakkor még mindig a legtöbben nagyvállalati környezetben képzelik el a jövőjüket Magyarországon. Ennek nyilván az az oka, hogy sokan akkor érzik biztonságukban magukat, hogyha a biztos jövedelem érkezik hónapról hónapra a bankszámlájukba, és ebben van is igazság, mert a statisztikák azt mutatják, hogy 10-ből nagyjából 3-4 vállalkozás az nem éri meg az 5 éves születésnapját. Név nélkül nyilván láttunk korábban is ismert tévéseket, műsorvezetőket, színészeket, zenészeket, akiknek a egyéb vállalkozása az kudarcra volt ítélve, és hát nem is kevés pénzt buktak ezen. Én arra számítok, hogy a tartalomgyártók esetében is lesznek szép számmal olyanok, akik komolyabb összeget fognak majd elbukni. Ez volt már a Kestek, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Következő részben is egy izgalmas témát hozunk, mégpedig a sneakerekkel, a sneaker kultúrával foglalkozunk majd. Tartsatok velünk jövő héten is, és ne felejtsetek el feliratkozni a Pénzcentrum YouTube csatornájára. Sziasztok!